Az állkapocsizületi diszfunkció minden az, ami a normál működéstől eltér. Természetesen csak nagyobb tünetek esetén vesszük ezt figyelembe, de kimondhatjuk azt, hogy akkor, hogyha az alsó állcsont nem egy kiegyensúlyozott mozgást végez, azaz előre lefelé nyitáskor, hanem valamerre elhúzódik, akkor ott már valamiféle kiegyensúlyozatlanságot tapasztalunk. Hát ezeknek a diszfunkcióknak azért van jelentősége, mert más a két oldalt a fogak terhelése. Az egyik oldalon túl nagy terhelés jön létre, a másik oldalon pedig. Azok a fogak, amelyeken túl nagy terhelődés jön létre, azok meglazulhatnak, érzékenyé válhatnak. Van olyan eset, amikor a páciensnek csak az egyik oldalon vannak gyökérkezett foga. Miért? Nem azt az oldalt nem jól mossa, hanem ott egy túlterhelődés jön létre. Mikor találkozunk mi ezzel? Akkor, amikor valami kifejezett tünete van. Lehet ízületi kattogás, fogelvesztés. A legritkább esetben akkor találkozunk vele, amikor a szem körüli fájdalmak vannak, hiszen azt nem szokták összefüggésbe hozni. Viszont a fülorgégész kollégák szoktak küldeni fülfájással, fülcsengéssel pácienseket, akkor, amikor kizárják, hogy ez füleredetű. Másik lehetőség az, hogy fogászati vizsgálat során látjuk azt, hogy foghiányok vannak, lekopott fogfelszínek vannak, szabaddá vált fognyaki részek vannak. Nagyon gyakori, hogy fejfájással érkeznek a páciensek, vagy ez csak úgy melléktünetként kiderül, hogy fáj a fejük. Akár migrénes, akár más jellegű fejfájás nagyon sok területen jelentkezhet, ez szintén arra mutathat, hogy valami állkapocsizületi kiegyensúlyozatlanság van. Jellemző tünetek lehetnek a fogcsikorgatás, az állkapocsizületi kattogás, surlódós hangok, alsó állcsont nyitási korlátozottság, akkor, hogyha másfél ónyira vagy kisebbre tudja nyitni a páciens. Alternatív terápiákkal, kraniomandibuláris diszfunkciók terápiájával foglalkozunk itt a fogászati központunkban. Ez részben gyógytornából, részben manuálterápiából áll. Mivel nem elkülöníthető a fej meg a test, ezért együtt működünk egész testi beállítás szintjén kiropraktőrökkel. Ők a koponya és az első csigolyák találkozásánál működnek közre leginkább, de az egész test beállításával segítenek minket. Egymásra vagyunk utalva, hiszen akár a medencéből felszálló probléma jelentkezik a szájüregben az állkapocsizületnél, akár a fogazatból, az állkapocs területének a kiegyensúlyozatlanságából megy lefelé ez a mintázat a medencébe, érdemes mind a két oldalról elkezdeni ezt kezelni. Az állkapocsnak a pozíciója meghatározza a biomechanikáját a testünknek. Például, hogyha egy hátsó harapásunk van, az azt jelenti, hogy ha oldalról megnézzük a gerincet, hogy elől van a fül a vállhoz képest, kiegyenesedett a nyaki lordózis. Ez azt jelenti, hogy az egész felső testem előre billen, a nyak területén rengeteg nyomás lesz, és a medencénken. Mivel hogy a medencénk tartja a gerincet, elől van a súlypontom, rengeteg nyomást fog kapni a medence is, illetve ahol a medence és a gerinc találkozik. Az alsó állkapocsnak nyitásakor tudjuk megállapítani, hogy merre felett deviál az állkapocs. Például a panoráma röntgenen azt nézzük a doktornővel, hogyha nyitáskor az állkapocs jobbra deviál, egy ilyet, a második csigolyánk balra szubluxál. Azt fogjuk bal oldalról középre nyomni. Hogyha pedig balra, akkor a második csigolya, az axis jobbra lesz szubluxálva, a jobb oldalról kezeljük a pácienst. Szinte majdnem minden pácienst hozzám küldik eleinte, mivel hogyha ezt meg tudjuk oldani, ezt a szubluxációt, akkor hatékonyabb lesz a doktornak a kezelése, illetve gyorsabb lesz a javulás. Ilyenkor egy sínterápiát alkalmazunk, az alsó fogívre kerül egy műanyag sín, aminek a kétoldali felépítése általában különböző. Ez rákerült az alsó fogakra, és így a fog találkozásokat kikapcsolva a felső fogak az alsó sínnel találkoznak, és így ki tud egyensúlyozódni a szájnyitás, illetve az ízületi működés. A síneket, amiket alkalmazunk az alsó fogívre, minden esetben egy testi kiegyensúlyozás után készítjük el, egy eléggé egyenes, kiegyensúlyozott testben vesszük azt a harapást, ami az alsó és a felső fogív kapcsolódását mutatja. Az alsó és felső állcsont viszonyának meghatározása mindig egy teljes testi kiegyensúlyozás után történik.
Ha így vesszük azt a harapást, ami a két fogívet összeköti, akkor az a sín, ami erre a beállításra készül, vissza fog hatni a testre, és ezt az egyenes tartást fogja segíteni. Terápiánktól azt várjuk, hogy kiegyensúlyozottabb legyen az állkapocsizület, és ez a külső testi kiegyensúlyozottság nagyon gyakran egy belső kiegyensúlyozottságban is megnyilválunk a páciensünk életében.